Sok hobbista használja, sőt akár kedveli is a Bosch PBD40-es asztali állványos fúrógépét. Hiánypótló készülék, megfizethető áron elektronikus fordulatszám szabályozású, 710 wattos, konstans elektronikás fúrógépet kapunk a pénzünkért, ami, lássuk be, lényegesen kényelmesebb megoldás, mint a szíját dobós testvérei. A mozgatómechanika és az oszlop távolról sem sziklaszirált, de ha nem erőltetjük ész nélkül, akkor jól működik. Ikonikus megoldása a pedálos Moszkvics kormánykerék, egy egyszerűbb, kézi fúrógépekhez ajánlott gyors szorítós tokmányt kapott, talán jobbat érdemelne, de ez is használható és nagyon praktikus. Van azonban egy típushiba, amely előbb-utóbb előjön a legtöbb készüléken, ez a főorsó kotyogása. Ezt a gyakran minőségű felső tűgörgős csapágy szokta okozni. Nálam is már több milliméteres kotyogást tudott a fúrószár produkálni. Az ugyanazzal a körkivágóval ejtett vágásnyom kétszer olyan széles a tengely kóvágása miatt, mint egy profi fúrógépnél. Mivel a gép egyébként szerethető, elhatároztam, hogy kicserélem a csapágyat. A készülék áramtalanítása után kicsavartam a készülék házcsavarjait. A burkolatfedelet, néhány pozícionáló műanyag fül tartotta még össze, ezeket elég könnyű volt szétpattintani, és szerencsére nem is a letörős, hanem jó minőségű, rugalmas műanyagból készültek. A kormánykereket kis hernyócsavar rögzíti, eltávolítva könnyen le lehetett húzni a kereket és a távtartó idomot. A burkolat lebontása után mindent gondosan lefotóztam, a vezetékeket felcímkéztem, de elég egyértelmű minden, az összes csatlakozó más és más alakú, nem lehet összekeverni őket. A vezetékeket rögzítő rugalmas ragasztópöttyök könnyen lejönnek, szóval a vezetékezés nem ördögien bonyolult, a szétszerelése egyszerű. Bár ugye jellemzően a szétszedés a könnyebb része az ilyen projekteknek. A tokmányt egy imbuszkult segítségével lecsavartam. A vártnál könnyebben lejött, nem kellett nagyon küzdeni. Levettem a fordulatszámmérő érzékelőjét, mert a vezetékei egy kis fémlemezzel a motorhoz is hozzá vannak rögzítve. Akkor még nem sejtettem, hogy a kis jeladó mágnesre a főorsóban vigyázni kell, hajlamos kiesni. Érdemes szigetelő szalaggal rögzíteni. A fémkészülékvázról 3 csavar oldásával lehet levenni a meghajtóművet, vagyis a motort és az áttételházát. Itt vigyázni kell, hogy a fogaskerekek ne szaladjanak szét, és a tömítés ne sérüljön. Érdemes megnézni, hogy az áttételváltó karja hová is csatlakozik pontosan, bár nem nehéz rájönni. A motorburkolat leszerelése után kihúztam a forgórészt, így jól szerelhetővé vált a fogaskerékház, benne a csapággyal. Széthúzás előtt érdemes a két felet összejelölni, vagy a helyzetüket jól megnézni, lefotózni. Ez az a bizonyos csapágy. Jól látszik, hogy az elvileg 8-as belméretű csapágyban hogyan lötyög a 8-as fúrószár. A csapágy szerencsére a klasszik kenyérbél belekalapálásos módszerrel könnyen kijött a helyéről. Hát ez bizony inkább 8,5 mm, a 8x12 kb. 8-as ócska tűgörgős csapágy helyett 2 darab rendes, ipari 8x12x3 és feles csapágy került bele. Ezek könnyen belecuppantak a fészekbe. A főorsó másik, alsó csapágya egy 6002-es méretű, ez elég stabilnak tűnik, de ha már szét volt szedve a gép, azt is kicseréltem. Persze, az égergyűrű fogó pont nem itthon volt. Az égergyűrű kikínlódása után könnyen ki lehetett ütni a csapágyat a helyéről, illetve a csapágyból a tengelyt. Egy 6002-es, 2 RS jelölésű, vagyis mindkét oldalán gumiporvédős csapágy került bele. A főorsót visszaütöttem a csapágyba, majd a csapágyat visszapréseltem a helyére. Nem gépműhelyben vagyunk, egy hosszú dugókulcs és egy asztalos szorító segített rendes prés helyett. Indulhatott is az összeszerelés, a forgórészt visszajátszottam, a motorburkolat az eredeti helyzetben megy vissza, a feliratozva félretett csavarokat visszahajtottam. A szénkefékkel kicsit játszani kell, hogy a forgórészt vissza tudjuk tenni.
A megtisztított fogaskerekek kaptak egy jó kis zsírozást. Visszapasztítottam a fogaskerékházat, és rögzítettem a csavarjaival. Visszakerültek a vezetékek, és egy-egy pötty meleg ragasztóval rögzítettem őket. A gép burkolatát problémamentesen össze lehetett pattintani, csavarok vissza, tokmány fel, és kész is. Végül nagyon sikeres lett az operáció, a tokmánynak még a köpenye is csak 300 mm-t üt, és teljesen stabil. Ennyit nagyon megérdemelt ez a fúrógép. Persze csak az összeszerelés és a bekapcsolás után derült ki, hogy eltűnt a kis jeladó mágnes a főorsóról, pedig itt még megvolt. És itt is. A keresgélés kezdett tovább tartani, mint az egész szerelés, úgyhogy egy másik kis mágnessel pótoltam. Beragasztottam meleg ragasztóval, aztán mire végeztem, előkerült az eredeti is egy szerszámra tapadva.